Én most beszéltem az Azrával, kibékültünk teljesen, behívta ide Emil, mert neki kell a nézettség, vagy én nem tudom. Erre... Igen, Nila, kinek kell kettőn közül a nézettség? Ki mondta, hogy jaj, nézd, mennyien néznek, érem meg kérte, hát. Úgy kezdtem, hogy Mikor mondtam, hogy engem mennyien néznek? Én leszarrom, ha 5-en néznek, én ugyanúgy elmondtam az emberek előtt, hogy mi van, Nila. Én nem érdekel. Emil, el voltál ájulva a nézettségért. Mikor? Mikor volt? Remektél a nézet. 4 éve remegsz a nézettségért, babám. Zsuzsunál kezdődtek a dolgok. Ez a Nilla nagyon kinyol. Figyelj, ha kell a nézettségét, kitekerem magam, ha annyira szeretném, és akkor... De már megint... Nézettség. Nem vagy Alexa, nem vagy 2019 Alexa. Nem kell kitekerni magad. Én Alexát hozom. Úgy, hogy kitekered magad, meg kifacsarod magad, amit ő mondott. Mondtam egy szót ilyen, hogy kifacsarom magam. Az, hogy tekered magad, az ugyanaz. Nem kitekerem magam. Na jó, szerintem te tudod, mit tekerjél? Egy füvet cigit, és nyugodjál le, és aludjál le. Várjatok, egy kérdést akarok feltenni Nilla hozzá, egyébként tényleg nem bántó jeleggel. Hallottam, hogy mondta a fiú nevedet az Azra, hogy az a fiú nevedet Noel? Nem, mert ez a faszfej még semmit se tud rólam. Azt mondom, mert nekem az a nevem, hogy Noel, a fiú nevem. Nem az a nevem. Noel. Hogy a Nilla Noel. Nem akarok senkit megbántani, csak mondom, hogy... Sosem láttad a szemeim Azra, együtt éltünk, de a szemeimet te sosem láttad. Figyelj, én nem azért jöttem be. Ne várjál, tényleg azt hadd mondjam be. Én nagyon le vagyok maradva, együtt éltetek Nilla meg Azra ti ketten. Mikor? Másfél éve. Körülbelül. Videóval. És babám, olyanokat csináltat a Nilla, babám, Tamara. Nem azzal van a gond, hogy felvette a ruhámat. Felvette a ruhámat, mert nem... Mint én meg Norina, nem az. Hallod? Felvette a ruhámat, nem mennek... Te beteg vagy! Nem mennek, fogd be a szád, lenémítottal a kutya. Nem ment neki, babám, az üzlet, és elment a Gubacsira, és úgy tett, hogy ő majd kiáll, és ő milliókat tud, és összehozott 5000-et. Na figyelj ide, akkor most megint elmondom. Nem én voltam az, aki hajnal 3-kor, mert mentális beteg vagy, felugrik a szekrényre, és morog. Nem én voltam az. Szekrényekre ugráltál, bazd. Te ne röhögjél, mert ezek megtörtént események, bazd meg. Tomi síró. Ami ne hallgass, meg kamozó. Mit kamuzok? Hát az előbb is erről beszéltünk, és el is Emil, azt mondták nekem, Emil, hallasz, azt mondták, hogy mondjam azt, hogy Juri Balog. Ki mondta ezt? Már. De várj, tényleg ki írta ezt? Leírják, hogy már. Ő maga a Juri Balog. Ja, Luterán. el van. Az, igen, az. Luterán már. Az, igen. De utállak, Tamara. Mondjad Azra, várom, mondjad. Mit akartál mondani? Babám, mindenki rajtad röhög. Igen. A Gubacsira kimenni. Gubacsira? Te csak ezt viszed a Gubacsit. Sehol nem voltál ott. Amikor baj volt, akkor sem voltál ott. Semmikor. Jó, viszont egyet nem akarok, figyeljetek, én pártatlan vagyok, de egyet viszont hozzá szeretnék tenni, hogy a transzneműekben a prostituáltság lényegtelen, hogy x ezer forintot szeret össze, de akkor is összeszeret, és ennyivel tudod. Szóval én ezt becsülöm, ez nem azt mondom, hogy jó munkásság. Babám, tudod, mit csinál? 5000-et babám keresett, és hallod, tudod, mit csinál Tamara? Tamara? De nem ér a Tamarának magyarázkodsz. Ezt a Katit vette valami, amit ide kell szívni. Te meg rossz cipőztél, te nekem te nem hallom saját magam. Amúgy várjatok, én nem azért jöttem be egyébként, hogy én most itt a Nilának kellemetlenségeket okozzak, nem. Én azért jöttem be, hogy elmondjam neki a dolgokat, meg itt Azrával, meg a nézőkkel szembesítsem, hogy ő milyen ember. Tehát nem minden arany, ami fénylik. Hát ő bűzbogáram, de poloskai győzkör, ami száll. Nem, Emil, te nekem ne tedd magad, hogy szét vagy szakadva, mert mindenki tudja. Mindenki. Én amúgy amúgy én barátkozni akarok Azrával is, meg Nillával is, nem az. Babá. Várjál. Igen, hogy befejez. Ez hova ment? Nem érdekel, hogy hova ment, leszarom, hogy hova ment. Mondjad, Cleo. Menjen a büdös picsába, oda menjen, hagyjál már engem békén. Azra megbeszéltük a dolgokat privátban. Babám, ne haragudj, aki 5000-ért Gubacsira, az én ruhámba, babám, és még úgy hoztad haza, hogy tiszta kakka Nem volt. nekem kellett a gyors cipő. Nem én remegtem a gyors cipőért.
Babám nekem de annyira nevetek azon, hogy Nila mesélt, az felugrott a szekrényen. Nem, morgott Tamara a szekrényen, morgott, hajnal 3-kor, ő felszökken a szekrényre és morog. Gyerekek, hát ilyen van, és én ezzel éltem együtt, gyerekek, bazd meg, féltem elaludni. Erre legyél büszke. Én babám neki az a morgolás, amikor cigizek, és így csinálok, hogy... Azra, ne fájdítsd a fejem. Meg alva jártál, babám, azt így mert hogy az ízénél az aludt tej csorgott ki a szádból, alva jártál. Epilepsziád is volt, arra miért nem beszélsz? Nekem nem volt szívem epilepsziám. Én hívtam rád a mentőket, mindent. Az pánikroham, az milyen epilepszia? Tudja a rák, hogy neked mit volt, bazd meg. Jó. Szerinted engem érdekel? Állandóan remektél az SP-ért. Úristen, én remektem az SP-ért. Hát babám, úgy harcoltál az ura a pasiaimért, mint Kossuth a hazáért, azt szégyeljed már. Az egyik kattizik, a másik spirezik. Én nem azt szégyellem, én azt szégyellem, hogy te nem tudtad magad kimosni, és bűzlött a lakás. Úristen, babám, na ebben nem menjünk bele, mire mentem haza, a WC babám tiszta fos volt. Te nem vagy normális. Babám Tamara kukoricás rést főzött, és kukoricás volt a kakája. Ez szégyelje, babám. Te meg még főzni se tudsz. Hogy már az emésztőrendszere, babám, nem jó. Gyere hát, 2 rózsa. Nem jó az emésztőrendszere, és babám, már neki nem kell nyomni, meg kiesik belőle. Tehát már ottan már nem jó. Nem is tudom, hogy kell mondani. Te nem is tudsz semmit, úgyhogy nem mondjál semmit, fejezd ezt be azra, mert nem álljon. Kinevett a világ, kinevett az ország, elég volt. Elég volt, igen. Azt írják itt, hogy soha nem is laktatok együtt. De babám, csak mi nem hoztuk nyilvánosságra, mert ugyanígy volt a Hannah Pierce-el, amikor vele is együtt laktam, csak a vita. Csak a vita? Te jöttél fel megint ide. Megbeszéltük a dolgokat, te behívtad az Emilt, nem tudom, hogy minek, a nézettségért. A milyen nézettség, babám? Össze vagy esve a nézettségem. Hányan néznek életem? 370-en, igen. Na, engem 200-an nem érdekel, hol lesz szarom. Nézettség. Nem érdekel, hallod, ha 10 néznek sem. Engem nem a nézettség, bazd. Te beteg vagy, azra te beteg vagy, kezeltesd magad. Tehát az, aki beugrik a szekrényre, felugrik a szekrényre, és morog. Babám, nem tetszek, hogy fasz hiányos állapotban vagy, mert nem volt meg a tüttörő. Közveszélyes vagy, érted? Közveszélyes vagy. Közveszélyes vagy. De büdös buzi, hát még nőnek se vagy mondható. Büdös buzi. Hát nekem te ne tedd magad, amikor csak buzikkal voltál együtt. Tami már görcsöl rajtad. Tami már görcsöl rajtad. Amikor berúgtunk, babám fogdosod, azt mondta, hogy azra szexeljünk, ki vagyok. De amúgy te ezt megint honnan szedted, mert én ilyeneket nem mondtam soha. Leszopom magam. Hogy lehet ilyet mondani, ez azt mondja, azra szédülsz. Te beléd szállt valami, esküszöm, mert te kijöttél a fürdőszobából, a tusolóból, és keresztek voltak az üvegen. Keresztek voltak a tükörben. Benned valami nagyon nincs rendben. Az a mágiám volt, szívem. Az a mágia. Jaj, mágia. Te amikor velem voltál, akkor is naponta gyújtottad a gyertyákat. Úgy hívtalak csak, hogy gyertyás Mihálylis asszony. Te napi szinten átkoztál mindenkit. Ez voltál te. Én babám, én nem is tagadom, én egy mágikus nő vagyok. Mágikus nő az. Mágikus nő. Mindjárt adok neked olyan csiribú-csiribát, hogy már reggelre meghalsz. Tudod, mit csinált? Én ezen vagyok ki, az uramra ráállt. Keltem fel, 3-an aludtunk egy házba az apartmanban, mert egy szobást kaptunk. Na mondom, elosszuk, nagy franciágyból. Babám, mire keltem fel, ő azt hitte alszó, és ő mély torkozta a páromat. Lejárt sztori. De nem így volt, Nilla, nem így volt anyám életére. Így volt, na, büszke is vagyok rá. Büszke vagy rá? Hát én meg aztán szívem Robit úgy csekbe basztam, hogy elájul. Na úgy erre büszke lehetsz. Te a nagy... Várjál, egy dolog, Nilla. Azt mondtad, hogy együtt aludtatok a pasival is, mire
fölkeltél, mire torkoztál azt a csávót? De hát mindez két ember kell, hogyha az a csávó annyira szeret téged, akkor azt mondtam volna, hogy nem haragudj, Néra, de nekem barátom van. Egy friss kapcsolat volt. Na de most tudod milyenek a fiú? Azrából nem hozott ki magad? De miből? Azzal, hogy jobban kellettem neki, nem voltál jó? Ja, jobban kellettél neki, hát erővel, mert be voltál drogozva, köszönöm szívem. Erővel szoptad. Én sosem voltam bedrogozva, én sosem voltam semmi, én drogot nem láttam. Te össze-vissza beszélsz, te, aki a gyorcipőn éltél, az espén éltél, meg a nem tudom milyen kristályokon, amiket valami buliból szedtél össze 3000 forintért, erre legyél büszke, bazd meg, hogy összeestél, bazd meg, abba a fekete kopott csizmába, a buli kapujába, a buli bejáratába szedtelek össze. Én nem vettem el a Bisbali Paliát, szívem, ő keresett fel engem, ha már itt tartunk a Bence. Én azt hallottam, hogy a Bismarckinek az extra az mindent, amit maga akar szerezni. Amúgy ez tény, ez igaz. Én nem vágytam rá. Az egyik barátnőmre is volt elvilegben, nem. Ennyi. De ide most hogy jön a Barbie, de ne keverjétek bele a Lili. Én nem keverem bele, azt tudom ki ez. Mi megy itt? Hát szívem, a Vita Jessie megjátsza magát az Anilla. De most komolyan. Noémi, köszönöm, na gyere! Még, na gyere, vigyázz már a nagy snipe király. Jaj, mert te miket mondtál? Te tevőasszony. Tevőasszony, te miket mondtál? Éledjetek! Meg ilyenek. Akarom szívem, itt repülhet oroszlán is. Akkor repüljön. Na, Azrának egy oroszlán, gyorsan repüljön oda be. Annyira tudom szívem, egy megosztás is repül. Repüljön be. Na, akkor most repüljön. De mit változtatod el a hangod? Az eredeti hangodon beszéljen már, jó? Vedd ki a faszt a szádba, hogyha hozzám beszélsz. Mert megmondtam, élőben nem kiveszem a faszt a számból, hanem rehalapom, és rád köpöm, bazd meg. Vigyázz! Ugas kutya. Hát egy pincsi kutya vagy, le akartál szokni. Azra beteg vagy. Én vagyok a beteg, hát te vagy nemi beteg, életem HPV-s, vagy veled? Nem vagyok nemi beteg. Nem vagyok nemi beteg, mert már rég nem élnék. HPV, hát abban nem hal meg az ember, azt tudod, mi nem is szemölcs. Nem, de benned már meghaltam. Már nem bírlak elviselni. Remélem is, hogy meg fogsz halni hamarosan. Én is remélem, hogy ott találkozunk legközelebb a sírba. Reggelre hunytassa le a szemed. Imádkozok a Jóistenhez. Na ez vagy te. Majd visszakaptad a fiókodat? Ez vagy te, Azra. Figyelj csak, életem. Önmagadat minősíted olyan szinten, hogy a TikTok most nagyon ellenet fog menni. Gyere még egy rózsa. Ellenem a TikTok nem megy szívem. Ez vagy, hogy gyere még egy rózsa, ilyenkor is, érted? Ez vagy. Szégyen vagy, életem, szégyen vagy. De beteg nem baj, nekem hamarabb lesz cicim, mint neked, ezt már most elmondom. Én félek a műtétől, ez az egy, de szívem megvan rá a pénzem. Tehát én nem egy olcsó banc vagyok, szívem. Nekem nem kell, nekem nem. Mit, Tami? Milla, mennyi idős vagy? 18. Mikor mész már műtétre? Nem tudom. Januárban, minden jó megy. Emil mondta, hívd be a live-ba. Mindjárt, babám, írjatok neki, hogy kész. Jaj, már megint jön az az álma beteg. Jönni fogsz a szájba baszott, kurva, hazamegyek, hallod, felnyalatatom veled az utcát. Ez beteg, nem, ezt... Erre számíts, már én megfoglak, hogy kicsaplak, de majd megnézd. Nem fogsz megfogni. Emlékszel, amikor a két néger neked állt, a két fekete? Ki állt oda? Ezt ne tagad le. Ki állt? Azra. De ki állt oda? Két négernek kamara odaálltam. Na jó, ez tény, te álltál oda. De ezzel ne büszkélkedj, te álltál oda. Ebben semmi büszkeség nincs. Hogy fasz van a lábad közt, úgy, mint nekem, én nem tagadom, mert még nem vagyunk átműtve. Tehát nem tagadja. Hallod, szophatsz is, meg nyalhatsz is. Én, hogyha vitát akarok, én olyan vitát csinálok, én hogy olyan cigányasszony vagyok, mondom, Azra hogy... leesett a fejed, ne beszélj, kész, nekem ebből elegem van. Fejezd ezt be, amit elkezdtél. Ezt tudod, szívem, hogy remegsz a coin, Én nem remegek. Én nem mondom, hogy megint 2 rózsa dobjátok be, mert dupla. Szívem, nem baj. Lehet, hogy én mondom 2 rózsa, szívem, de akarom, én viszek még 5 rózsa. Ez nagy büszkeség. Szívem.
úgy harcolsz a faszért, mint Kossuth a hazáért. Hát ez igaz, ez igaz. Olyan vagy, mint egy nápolyi szelet. Megfognálok, ezt így eltörnél. Vagy nagynak kicsi, vagy kicsinek. Én nem csak eltörlek, én meg is olyan eszlek. vagy, mint egy jól lakott napközés, mint egy diák, mint egy jól lakott napközés. És még ő tesz úgy, Nilla, hogy ő egy egyen. De az előbb meg én voltam a sorvat. Nézd vissza a live-ot, mert amnéziás vagy. Az előbb még azt mondtad rám, hogy sorvat vagyok. Magam. Nilla, szétszedlek Dobd is le, jobban jársz, lehet lenyugszom. Én fogom bombázni a fejedet élőbe, megnézzük. Mert ha akarom, én tudok férfi is, meg nő is lenni, de olyat beverek neked, Nilla, hogy a mentő elvíz. Jó, igen, szívem. Jó. Úgy mondom neked, én nem félek. Még a mentőst is leszopnád, hallod? Volt rá alkalmam, szívem. Na, ez vagy te. Várjatok életeim, már be akar jönni. Na mindegy, már megy. Emilt nem vesszük be, babám. Még live-oz, Emil? Nem tudom. Elegem van ebből a Nillából. Azra. Most normálisan beszéljünk, és légy őszinte, jó? Szia, kis sziszka. Itt vagy? Na, mondja, de te nem tudsz normál. Azt hittem, megbeszéltük privátba. Megbeszéltük privátba, de neked kutaskodni kellett, neked nyomozni kellett, mert te olyan vagy, mint tényleg a kukker, ahogy Norina mondta, a kukker ezredesbe, az meg, neked nyomozni kellett, te hívogattál, írogattál, leszoptál, nem tudom, mit csináltál, és megbeszéltük. Mire volt ez jó? Mire volt? Szívem. Te hívtad fel Emilt. Sosem hívtam fel Emilt. Miért nem hívtad? Hát ott vannak, szívem, minden a csoportos hívások. Jó, ne rikácsolj, mert büdös a szád. Nekem szívem, ez a száj, ez a fog, szívem. Szeretnél te ilyen büdös fogat? Rohadott egy vályog. Azt húzast ki, mert ott van egy olyan lyuk. Én tudom, hát veled éltem, hát mindent láttam, amikor ásítoztál, mert azt se tudtad éppen, hogy hol vagy a Rivotriloktól, meg a nem tudom. Jaj, Rivotril, osztály ki van Tamara papírja, hogy antiszociális. És akkor? Úristen! Hogy én félek mindkettőtöktől, nem ahhoz. Úristen! Na ezért... De miért mindig a Tamihoz szólsz? Én nem kérem a Tami bevédését, te miért kéred? Most nem is szóltam a Tamarához, te miről beszélsz? De most szóltál, és elmondtad, hogy nekem papírom van, de amit soha nem láttál, szint úgy. Mit nem láttam? Jó, Azra, én mindenhogy láttalak téged, engem ez nem érdekel ez a része. Úristen, hallod? Te normális vagy? Köszönöm. Igen, én normális vagyok, hát normálisabb, mint gyere, még egy rózsa, babám. De tudod, hogy mit jelent az, hogy antiszociális, Azra? Persze, hogy tudom, mit jelent. Ez azt jelenti, hogy nem tud más emberek társaságban lenni, hanem nagyon egyedül szeretne lenni. Hát én nem is tudok, Tami, ő tett azzá, mert én ővele éltem, én akkor lettem antiszociális, mert ő olyannyira megutáltatta velem az embereket. Vigyázz. De ő közvesz Azra. Valami Istennek érzed magadat. Nem, ez nem igaz. Én elmondtam, amikor, most hallgass végig. Én elmondtam, amikor bejöttél a live-ba, nem tudom hány óra volt, pár órával ezelőtt, hogy ez most miért kellett. Ez, hogy te felhozod a Viktort, felhozod a Dénest, felhozod a Tomit, felhozod a nem tudom kit, amiről már szó sincs, mert te komolyan a nézettségre mentél. Hallod, te hoztad fel. Kirakja majd a videót, mert nekem meg... Normális vagy? Nem vagy normális. Kész, ennyi. Te hoztad fel, te miről beszélsz? Te hoztad fel, hát itt játszottunk, normálisan beszélgettünk. Komolyan. Klemi, de amúgy majd Klemi is alátámaszta az igazságomat, mert ő folyamatosan végig ott volt, amikor Tomi nem bántotta azt. Nem, Azra, fejezd ezt be, nem áll ez jól, hagyjuk ezt abba. Figyelj, nem ülünk együtt, nem tartozom neked semmivel, te se nekem, fejezd be. Nem, én innenstől kezdve én itten ellen. Miért nem privátban leszétek, hogy ezt látod? Tamira, vagy mi a Tamara, elmentünk előbb. Mondom, gyere, én léptem. Azt mondja, nem, én maradok, mondom, gyere, beszéljük meg. Felhívtam, megbeszéltük, erre jön Emil. Majd mondja nekem Emil a fel. Miért jön Emil? Mert te kukker ezredes játszol és nyomozol, mert nem bízol bennem. Jó, de ezt ne vegyétek bele azt, mert ezt ad nektek majd. Ki? Szandi, nem mondjátok ezt. Ki az a Szandi? Hangácsi. Nem is ő, hanem a Klemi.
Nem a hangácsi, most én hogy... Néla mondja egy kukker, ne mondjad, mert majd beléd áll. Hát álljon az is, hát már itt ki nem állt ma belém. Azra te jól elindítottad, gratulálok. Mit gratulál szívem, ezt köszön magadnak, megmondtam, hogy meg fognak utálni, mert rájön mindenki, hogy milyen vagy. Oly éhes. És te mit tudod, mi a gáz? Hogy én még ezek után is tűzbe mennék azra el. Jaj, tűzbe mennek. Igen, tűzbe. Imádom. Úgy, ez mint Norina meg én amúgy, amit tiket nem csináltok. Babám. Tűzbe mennék, érted? De egy rohadt kurva. Nem kell, hogy tűzbe menjen. Értem, nem kell, hogy tűzbe menjen, mert én eleget most van az a pont, hogy toxikus bancok vagytok, és nekem barátkoznom kell veletek, mert az a legnagyobb boldogságom jelenleg, hogy a csirkéimet megetetem, mindkettőteket találkozni akarok, és nem veszekedtek. Elég a vitából, kibékültek, mert mindketten szeretitek egymást, amarra, mert szétszopatom mindkettőt, és lehet együtt vásárolni a Westernbe, meg ének, mert nevetni akarok, hogy összevesztek. Na a Western, Tami, jó, hogy mondtad a Western. Na, fogd be a szádat, elég. Elég. Be is fogom, már inkább ezt hagyjuk. Elég. Imádom, hogy azra egy bűnös kurva. Elég, babám. Elég. Azt, hogy kipróbáltam a Radics Attila szerepét, babám. Vagyis, hogy a Viki drága, vagy nem is tudom ki. Én azt, hogy kipróbáltam, hogy milyen lehet. Látod? Most hallgass meg. Én vagyok... Így bedőltem, és csak... Nem, engem ez nem érdekel, hogy te hova döltél, engem hagyjál békén. Én imádom a szexet, imádom, hogyha többen dugnak, de te szívem meg letagadsz minden. Én imádom. Nem tagadom, én is imádom, én is fincsisen beleülök bármibe, de ne haragudj. De fincsisen beleülsz bármibe, életem. Hát tőlem kérdezted meg, hogy kell szívem kimosni magamat normálisan. Sose kérdeztem meg, mert mindent tudtam. Mindent tudod, figyelj. Felvettem a Radics Attila szerepet, na most hosszátok. Babám. De ilyet hogy lehet mondani nőlétedre, azra? Radics Attila szerepet felvettem, de amúgy tényleg, te nem vagy normális. Imádom, Radics Gigi azt mondta, szégyeld el magad, na jó. Jó. Radics Gigi. Mi? Most ott van a live a Radics Gigi? Nincsen. Én nézők írják. Ja. Babám, ha akarom, Nilla babám Gigi ellenet fog dobni. Életem. Rendben, dobjon ellenem a Gigi. Nagyon fogok félni. Milyen Gigi? Radics Gigi. Köszönöm a rózsát, gyere még egy rózsa. Szívem egy telefon, és jön Sam Smith, Katy Perry életem, és ellenet dob. Úgy van, szívem. Halljátok, itt már Sam Smith is, meg Nicki Minaj is, vagy ki a geci is, már itt be van vonva. 5 perc évek hallottam valamit. Ne leszoptad a Sam Smith-et, vagy mi a kurva élet van? Szívem, ne haragudj, ez neked szól most. Nekem ne szóljon semmi, nekem ne szóljon semmi tőled, mert rohad a szád, és ha te megszólalsz, vagy valamit szólsz, én meghalok. Gyere, Nilla. Mit csinálsz? Jaj, szívem, ne. Én csak bedőltet és betette. Olyan könnyen becsúszott életem. Hát erre büszke lehetsz, mert olyan vagy, mint a galaxis, olyan gáz. Zoé, köszönöm, gyere, dugta van. Nike, mindenki, gyere egy kis csecsebecsével. Na most. Na, zárjuk le azra, fejezd az be, nem áll ez jó. Visszatérve a West Endre, babám, akkor te megmondod. Ne hozd fel, mert az a te szégyened, igen. Vissza, akkor mondd már el, babám. Mit